megyek magasabbra, nem? Nem. Oh! Jó. Nagyot ugrálj. Húzd a térdet. Oh! Mit akarsz elfutolni, apukám? Mit akarsz elfutolni? Titeket. Magunk, minket? Hallod? Ez benne volt? Jó volt. Jó volt? Nem jó volt. Nem jó. Na, valami produkciót. Mit? Ez jó volt. Csak tambonyba sem. Máshol nem. Amikor csinál. Középen támaszkodj meg, jó, Szabi. Hogy középen támaszkodjon meg? Mit? A lábával, amikor mászik Ja, fölfelé. nem. Jó helyen mászik. Anya, miért volt elég? Nem férsz bele a képbe, kiugrasz a képernyőből. Az a durva, hogy könyv olyanokat fingok. Kiszakad a háló. Te jössz? Menj egy kicsit félre. Így jó? Igen. Megfelel? Megfelel, fogadkodjál. Fogadkodok. Hova? Oh! Húha. Egy kicsit vizes. Lehet befostam oda. Nem fostál, én fostam oda be. Lehet, hogy te fostál oda be. Mert a gyümölcsre ittál. Hol csittem? Jó! Ez a jó. Még egyszer csináljam. Na? Wop!